Milyen útra ittam magad? Akár. Fési pálra ittam magam. Ez nem? Nem tudom, Haj, akárc foghatja le, nem, az, szerintem marha. Kár, hogy nem Ha vegyük meg rajta. Milyen táncegyüttes az állam? Ja, Bánat utca, te! Neked Bánat utcát ismered te? mozdulatokat, hogy előre a vállat, hátra a testet, érted? Ez a csiga tánc mi, vagy milyen? Ez a kacsa. Keresd már meg! Amikor mensz? Na menjünk egy sörre, vagy nem megyünk? Keresd meg ki, várjál már, hogy azt keresd meg ezt az utcát. Az Bánat utca ide, baszki. Bánat utca ide, baszki. Az! Nem, hogy van egy csákó, feszpasztén neki bebaszik. Bánat utca? Hát, ha végig... Az nem az, Bánat köve. az nem az, nem. Kirakva adónak a szimbóluma 2007-ben szólt. X-faktor, messze neked. Nem, ez nem az az utca. Nem az. Mondd, most 2008-ban orvos be az éjfélt Ha végig rajta, megyek rajta, én valóban. Az már ide, te nyomorék vagy. Beírom. Nem az az utca. Az nem bánat, az a mit írtál? Mindjárt a Lavia, Az más. Brazília, Bátya 320. Az nem is volt. Tudod milyen lenne most, hogy ilyen üvegben mi volt a fején? Így Valentine. Próbálkozz meg vele, barátom. A kezedet beleszorom a hátadba. Most mi van Valentine szó, vagy te vagy? Vagy Tyson egy pedig... Nem, elég volt a nagy erőttes erejükből, érted? Csapok neked egyet, azt megtesz. Ezt komolyan mondom neked viccen kívül. Puszit kapó, low puszit. Blenki fogom.